Tomi barátom egy ilyen kocsmába hívott meg engem, vagy mi ez, nem tudom, Vilkén, ahol még életemben nem voltam. Egészségedre! Na, ezt le akartam mindenképpen venni, mert most ez a csúcspont, érted? Ój, de ízlik a söröcske. Leveszem a biciklemet is, hogy nem hazudok. Neked hol van a bicajod? Itt van. Jaj, nem! Ja, felszarod már! Hát le van véve, kérlek szépen. Na, ez aztán izé lett volna, ez... Mondom, csak ne... Csak nem váltott biciklit, mondom. Ez mi? Újpest. Ja, akkor ezt levesszük. Ó, basztri. Na, még egyszer leveszem a biztonság kedvéért, tudod, hogy az Újpestet jól lehessen látni. Sőt, Tomikám, leveszem neked két oldalról. Az Újpestet. Még innen is, tudod? Így is, meg így is. Na. És akkor most megyek feléd. Mert ez a sör, itt milyen sört adnak? Milyen? Penstein? Az jó? Igen, az nagyon jó sör. Nem merek sört inni. Ezért tudod itt egy kicsit a... Na, ez még egy utolsó felvétel a napfényében. Jó.